magyar történelemkönyvekben. Hogy 1989 és 90 arról nevezetes, hogy arról nevezetes, hogy ebben az időszakban ért véget a diktatúra, hogy ebben a, ezekben az években hagyták el a hazánkat az előbb felszabadító, majd megszálló szovjet csapatok, hogy ez, ekkor alakult ki a többpárti demokratikus államrend, úgy 2010 és 11 minden bizonnyal a kétharmados fülkeforradalomról, az emberek megtakarításainak kifosztásáról, az Alkotmánybíróság jogkörének megcsorbításáról, a szólás és sajtó szabadságának meghurcításáról, szabadságjogaink szisztematikus és kíméletlen meggyengítéséről lesznek emlékezetesek. Egy pillanatig ne legyenek kétségeink. El fog jönni az a nap, amikor majd a gyermekeink és az unokáink meg fogják tőlünk kérdezni, hogy apa, anya, nagypapa, nagymama, mit tettetek akkor, amikor felszámolták a harmadik magyar köztársaságot? Mit tettetek azért, hogy az ország alkotmánya ne rekesszen ki senkit? Mit tettetek azért, hogy a magántulajdon szent legyen? Mit tettetek azért, hogy a nyilvánosság ne legyen pártpropagandisták játékszere, hanem szabad, egyenlő emberek párbeszéde lehessen? Én tudom a választ. Azt fogom mondani, Miksa fiam, te már nem emlékszel, mert kicsi voltál, de ott voltunk anyáddal, és ott kiabáltunk, ugrabugráltunk és táncoltunk azért, hogy ez ne így legyen. 2010 és 11 nem csak a köztársaság felszámolásának az ideje, de ha rajtunk múlik a civil társadalom megerősödésének éve is.